Sziasztok srácok! Üdvözlök mindenkit egy újabb Fortnite videóban, ahol csak a karddal és a Fire Mask-kal harcolhatunk, és így próbálunk meg egy win szerezni. Tervünk az volt, hogy a Magic Musisba esünk egy szoborhoz, majd beölő a közelben lévő sprite-okat. A legközelebbihez elmegyünk, felvesszük és elmegyünk vele a hely közepén lévő kis házhoz, kiütjük a padlókat, és így eljutunk egy föld alatti barlangba, ahol vár ránk néhány láda és egy titkos szoba. De erről ebben a videóban többet tudtok meg. Látod azt, amit csinálni? Ez szari csinálni. Esed el a szobor mellé. És erre kell akkor ás. Na ide ás. Nyomjál rá erre a szarra. Most itt van egy ilyen sprite, látod? Igen, hozzad is el. Igen. És belökülök. Értelme volt. Mert ez majd kell a loothoz. Igen. Hozzá Samurai Cardot nekem most az onnét. Üssük ki a padlókat. Kriptokon ilyen hiszem már. Hova kell menni? Új, mekkora magic, na jó. Igen, itt egy ilyen szar, igen. Ja. Új! Osztrol! Ez igen, ez is de most biztos nem. Itt egy maszk. Jó van, ilyen teleportációs maszkunk. Ezzel a WC-vel lehet innen kimenni. Jaj, van. Igen. Csákány. Intézem, csákány. Letörte. Mi nem? Egy nok, csákány. Úgy legyen átokkal. Lőnek! Lőd meg! Lehozzuk, szóval mások meg is nyerdik. A few minutes later. Hát nem halok meg! Rám jöttek! Megint egy juice. Gyere ide, kard. Neked is van? Megölöm a juice. Megölöd. Megölted? Nem fog, vagyok. Szép. Engem hátba lőttek, vigyázz. Elmentem. Húha! Kemény. Lett egy killet amúgy. Tudod? Medálos? Elhozták a medált? Elhozták. Hallod, ők még csak itt járnak. Menjünk rájuk, várjuk őket, fogadjuk őket. Már
Igen, jól látjátok. Az ott egy Earth Sprite. Ezeket nagyon nehéz megtalálni, mert folyton más helyeken vannak. Viszont hasznosak is. Mert ha adsz nekik egy random fegyvert, akkor ő ad belőle egy mítiket. De ezt csak egyszer tudják megcsinálni, mert utána elfáradnak. Akkor medálosok? Nem. Nem, az nem az ő. Nem ő. Most, itt egy juice. Ez hogy van ilyen jó? 60, 120, dead. I know. Már abba... Oh, persze ilyenkor ilyenje van. Ez nagy bűnság volt. Tartom. Jó. Megyek. Ez mi? Ez nagyon nehéz. Jaj, jó. Amúgy akartok még ilyen kihívásokat, akkor 10 like és jön egy többi rész egy másik kihívással. Nagyon közel van, biztos, hogy jönni fognak. De elhoztad a kardot, most ki van. Sikerült? Itt a meeting. Add ide az egyiket? De azt nem kell a másikat add ide. Jó, majd állt él. Ennyi az a telefon. Na már csak kard kéne is. Na mehetünk. Itt egy ember vigyázz. Öld meg. Maradok. 90 tört, mindjárt nok. Vigyázz hátból. Oké, meghalt. Menjünk. Valaki kell. Ő így kedvencem. Várj, most lőlök a végtében. Hagyjad. Menjünk. Nem mindig. Vagy most ez mondjuk senki nem áll. Ez kardot nem van. Jó, ott van ilyen maszk. Hozom. Hozd el. Ez is bot, hagyjad. Te is hagyjad. De nekem van ilyen nem. Osztom! Hey, lőnek! Nem tudom honnét. Szép. Szép. Jönnek még! Ez amúgy nagyon szebb szituációban vagyunk. Menjünk, meneküljünk! Menekültem. Gyere, hagyjad őket, menjünk! Ez komendálosok, menjünk! De menekülni segítsünk harcolni. Jöttem! Megölöm! Nem fogom! Jó, egy nok! Menjél már te!
De mit csinál? Elbasztam. Ugye ezt intézem. Nyílok. Ne, földjünk le. Oda be... Aha, itt vannak. Search Parkus. Menjél! Ó, kösz! Itt búdolj fel engemet? Engemet? Jó, 16. Nem volt náluk kard? De volt. Jó, fullok. Jó, Max Kari búdolt gyűjtem meg a defektorot. Ma vagy? Hol egy ember van, kettő, egy team van ellen. Gyere ide vissza. Van nálam meg. Én megyek körbe. Itt egy sprite. Jó, maradok. Elút hol van? Nem. Ezt nem biztos bűrőjük. Nyomjatok. Indulunk körfele. Gyere már, de közben is tudsz. Jó, gyere, szedjél föl közben. Nem jó, én meghaltam. Ezen a napon más tervünk volt. Én estem a Night Shift-be, Marci pedig a Warriors Watch-ba. Így mindkettőnk redett kardja. Marci elől elvitték, én menekülnie kellett. De sajnos napkolták, és még pont időben odaértem, és felélesztettem. Lenevőjön. Gyere le zipline-nal, menjünk a part fel. Azonnal, gyere, menjünk. Tud közben. Jó, hagyjad ezt a buzit. Ez szigetes. Jó, itt van mini, még neked. Vannak. Itt van bent. Ez egyedül van. Easy. Jó, itt a másik is. Megalőd. Hol van? Ja. Az jó. Itt egy másik balra. Jó, azt megalőd. Azt hittem blokkoltak, te jó Isten. Ez easy. Beletáncol már most. A széfet ezt megint nyissuk már ki. Itt még van egy... Most illert fel a kis kutya. Itt van még egy team, gyere. Egy ember, Megöltünk mindenkit, közútunkba került. És egy NPC-től megkaptuk a Night Forestben lévő szép kulcsát. Megkaptam.
Azt gyorsan kilótoltuk. Ott kempeltünk még néhány percet. Majd bementünk a kövi körbe. De hogy nem? Baszok oldalt. Új, én kaptam. Tartom, menjünk el oldalt, menjünk oldalt. Amikor erősebb ellenfelekkel találkoztunk, én elmenekültem, de Marci ott maradt és megölték. Én felrebootoltam, majd folytatjuk a meccset. Ákos, ott egy ember, ott egy ember. Jó, szétkapom. Hova? Öld meg. Oda. Ugye csalogass közben közelebb, akkor rájtnak haladás. Nem, itt van. Ezt talán megölöm. Jó, megöltem. Jó, kör. Nyugi. Nyugodj. Nyugodj, jött hozzám. Dead. Öld meg. Maradjunk. Adok. Jó, ennyi. Maradjunk. Medkit. Ákos, utolsó ember. Jó, megöljük, gyere, menjünk rá. Kard van nála. Ez az! Azt a utolsó meccsbe, azt a kurva. Az de jó. Köszönjük szépen, hogy megnéztek ezt a videót, ha még akartak további tartalmat, akkor iratkozzatok fel, lájkáltok ezt a videót, komment írjátok, hogy milyen ötleteitek vannak. Sziasztok!